I wanna feel, I wanna fight. Gertő András vagyok, elsősorban bútortervezéssel foglalkozom. A MOMÉN végeztem formatervező szakon 2011-ben, majd utána Helsinkiben az Aalto Egyetemen tanultam tovább, most már kifejezetten bútortervezést, azóta pedig megint a MOMÉN tanulok, már mint doktorandus a doktori iskolán, illetve idéntől tanítok is az egyetemen a formatervező tanszéken. 2014-ben kezdtem el dolgozni a Licit Kft-vel. Az első munkám velük az gyakorlatilag egy olyan lábszerkezet volt, ami a már létező ülőfelületekhez gyakorlatilag egyszerűen 8 csavarral felszerelhető, és akkor ez volt az, ami tulajdonképpen beindította a közös munkánkat, és jelenleg azon dolgozom, hogy ehhez a már meglévő lábszerkezethez egy karfás széknek az ülőfelületeit tervezem meg, így tulajdonképpen lassan elérünk oda, hogy egy teljesen saját fejlesztésű bútort hozzunk ki. Hát körülbelül másfél év volt az, amíg ez a dolog ide jutott. A kis modellek mellett készültek ilyen életnagyságú tömegvázlatok is, és ezt tényleg rá lehetett ugye ültetni, vagy rá lehetett tenni a már létező lábakra. Lehet akármilyen pontos 3D modellező programja az embernek, de a valós arányok meg a valós perspektíva nem igazán modellezhető, vagy nem igazán próbálható ki hitelesen 3D-ben, és ezért kell az, hogy ez az egy az egyes visszacsatolás is meglegyen, mielőtt még ugye a cég belefektetne abba, hogy megcsinálja a sablonokat, mert onnantól kezdve az viszont egy 5000 eurós megfektetés, és ha ott kell változtatni valamin, akkor az nagyon kellemetlen mindenkinek. Üzemlátogatáson vagyunk a gyárban, ahol a Ply Designnak készülő karfás székeinket is gyártják. Nemrég készült el az első nagyobb sorozat a székünk ülőlapjaiból. Itt láthatóak a már méretre vágott, de még nyers furnérok, és hát látható, hogy ilyen vékony valamikből készül tulajdonképpen a szék, illetve bármilyen idomprésselt rétegelt lemez alkatrész, vagy bútor. Ezekre ragasztót visznek fel, majd pedig egy ilyen szendvicset állítanak belőle össze, amit aztán egybe be lehet tenni a présbe, és a préselési folyamat végén pedig kijön a nyers alkatrész, majd pedig ezt a nyers alkatrészt fogják a végleges körvonalra marni. Alapvetően két minőségről beszélhetünk. Egyrészt vannak a színfurnérok, amik kívülre kerülnek, és belülre pedig nem kell ez a fajta minőség, oda vastagabb és adott esetben más fafajtába tartozó furnérok is kerülhetnek. Itt látható, hogy körülbelül mekkora sablon szükséges egy-egy alkatrészhez. Ez a mi székünknek a háttámlájának a sablonja, és ugye ebben ekkora a hasznos alkatrész. Ugyanakkor szükséges ez az anyag mennyisége ahhoz, hogy ezt a formát megtartsa, és nagy nyomás mellett is stabilan tudja azt a pontosságot, amire nekünk szükségünk van. Ez itt a karfás székünknek a maró sablonja, ahogy látható, vannak rajta ilyen csatornák, illetve egy ilyen szilikongumi szigetelés, ez arra szolgál, hogy vákuummal hozzá lehessen szívni a nyers alkatrészt a sablonhoz, és ezért mindig a megfelelő pozícióban maradjon, és a pontosságunk továbbra is meglegyen.
elkészült a marás. Látható, hogy ugye a nyers alkatrészhez képest ugye jóval beljebb került a végleges körvonal. Nem csak a körvonal marásra készült el, hanem belekerültek a láb felszerelésére szolgáló, illetve a láb szerkezet felszerelésére szolgáló bemarások, illetve a háttámlának a helye is kimarásra került, és akkor így gyakorlatilag ez az alkatrész véglegesre van marva, és innentől csak a csiszolás, illetve felületkezelés marad. A rétegelt lemez alkatrészek megmunkálásának az utolsó előtti fázisa a csiszolás. Azért látható, hogy az alkatrészek, amikor elkészülnek nyersen, akkor még van egy ilyen kis szőrösségük vagy egy kis durvaságuk, és ezt a lakkozás előtt el kell tüntetni, illetve simává kell tenni a felületet, és itt látható, ahogy a székek lábai készülnek, de nyilván az ülőlapot és a háttámlát is hasonló módon meg kell majd csiszolni, mind élben, mind pedig a felületét, majd pedig ezután kerülhet sor a lakkozásra. A lakkozás és az alkatrészek összeszerelése után összeáll a szék, amire még rákerülnek ezek a kárpitos rátétek, és így nyeri el a végleges formáját. Látható, hogy ebből az alapanyagból egy ilyen szék lett a végére,